A történelem során sokan kockáztatták életüket a tengeren, de kevesen tették ezt olyan kitartással és bátorsággal, mint Violet Jessop. A világ számos híres hajókatasztrófája között ritka az olyan történet, amelyben egyetlen ember 3 katasztrófát is túlélt, köztük a híres Titanicot is. Violet Jessopot ezért gyakran az elsüllyeszthetetlen nőként emlegetik, hiszen ő volt az egyetlen ember, aki nem csak a Titanic, hanem annak testvérhajói, az Olympic és a Britannic szerencsétlenségeit is túlélte. Ebben a videóban végigkísérhetitek Violet életét, és megtudhatjátok, hogyan élte túl a legnagyobb tengeri tragédiákat. Violet Constance Jessop 1887-ben született egy 9 gyermekes ír család első gyermekeként Argentínában. Gyerekként tuberkulózisban szenvedett, amit akkoriban gyakran halálos kimenetelű betegségként kezeltek. Jessop azonban már ekkor megmutatta rendkívüli életakaratát és kitartását, mivel teljesen felépült, és apja halála után családjával Angliába költöztek. 20-as évei elején Violet anyja betegsége miatt munkát vállalt, és 21 évesen már hajón dolgozott, eleinte kisebb utazásokon. Később a Vice Sterling nevű társaság alkalmazottja lett, amely a korszak legnagyobb óceánjárójának üzemeltetője volt. Violet az Orinoco nevű hajót, majd hamarosan a cég legújabb büszkeségén, az Olympic nevű luxushajón kapott munkát. Az Olympic 1911-ben kezdte meg szolgálatát, és Violet ott dolgozott, mint utaskísérő. Még ugyanebben az évben az Olympic súlyos balesetet szenvedett. Egy hadihajóval, a HMS Hawkkal ütközött. Az ütközés komoly károkat okozott, de szerencsére a hajót sikerült visszavontatni a kikötőbe, és nem süllyedt el. Ez a katasztrófa sokak számára megrázó volt, Violet számára viszont csak egy figyelmeztető előjel volt a jövő eseményeire. Egy évvel később, 1912. áprilisában Violet a Vice Sterling legnagyobb reménységének, a Titanic fedélzetére lépett, amely akkoriban a világ legnagyobb és legfényűzőbb hajója volt. A Titanic hírhedt jéghéj ütközése április 14-én történt, amikor a hajó az Atlanti-óceánon hajózott Amerika felé. Violet, mint a hajó személyzetének tagja, az éjszaka folyamán segítette az utasokat a mentőcsónakokba szállni. Miután már szinte mindenkit evakuáltak, ő maga is beszállt egy csónakba, és sikerült túlélni az éjszakát a folyós vizen, amíg a Kárpátia mentőhajó meg nem érkezett. A Titanic katasztrófája után Violet ápolónőként szolgált az első világháború idején. Ezúttal a Titanic testvérhajóján a Britannic nevű óceánjáron teljesített szolgálatot, amelyet kórházhajóval alakítottak a háború alatt. A hajó 1916. november 21-én a görög Lemnos szigetének közelében aknára futott, és egy órán belül elsüllyedt. Violet bejutott az egyik mentőcsónakba, azt azonban a hajócsavarok beszippantották. A nő az utolsó pillanatban a vízbe vetette magát és úszni kezdett, a tőkesúly azonban megütötte a fejét és koponyasérülést szenvedett. A balesetet azonban így is túlélte. Violet Jessop nevét az emberek az elsüllyeszthetetlen szóval azonosították, és története máig inspirációként szolgál. Az, hogy 3 hajókatasztrófát is túlélt, különleges helyet biztosított neki a történelemben. Bár maga Violet szerényen beszélt az élményeiről, mindhárom tragédiánál példát mutatott bátorságából és kitartásából. Violet egészen az 1950-es évekig hajókon dolgozott. Nyugdíjba vonulását követően a vidéki Angliában telepedett le. 1971-ben szívelégtelenségben hunyt el. A Titanic katasztrófájával kapcsolatban felmaradt egy különleges történet is. Violet állítólag egy csecsemőt tartott a karjában, akit az evakuálás közben egy utas adott neki. Bár később sosem derült ki biztosan, hogy ki volt ez a gyermek, a történet legendává vált Violet életében. Egy másik érdekesség, hogy később megkerest őt egy asszony, aki azt állította, ő az a csecsemő, akit Violet megmentett. A videó végéhez érve remélem izgalmasnak találtad az elsüllyeszthetetlen Violet Jessop történetét. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel!